hallottam egy olyan véleményt, hogy határozottan orosz párti és határozottan rossz indulatú, tehát ezt ennek megfelelően kell értem, ez nem az én szavaim, de hallottam egy ilyen megszólást, hogy megnézte, hogy egyáltalán megvannak-e még azok a cuccok. Tehát ez azért sokat elmond, és nyilván egy túlzó és rossz indulatú kijelentésről van szó, de sajnos a lényege az valós. Tehát nagyon valószínűleg tűnik az, hogy a egyre durvább méreteket öltő korrupció miatt is érkezhetett Blinken Ukrajnába, ugyanis ahogy közeledik az amerikai választás egy ilyen állapotban lévő háború, és akkor ne bántsak meg senkit, nem mondom azt, hogy milyen irányba halad az ukrán konfliktus, tehát egy ilyen irányba tartó háború, ami azokat a jeleket kezdi felmutatni, mint amit az afganisztáni, meg az iraki, hogy egy elhúzódó háború, ami rendkívül sokba kerül, mert akárki akármit mond, az elmúlt másfél évben az Egyesült Államok közel 100 milliárd euró, vagy bocsánat, 100 milliárd dollár értékben támogatta Ukrajnát. Hiába van 870 milliárd dolláros gazdasági, vagy költségvetés az amerikai védelmi erőknek. Hiába ennek csak egy része volt katonai, nagyobb része volt katonai, egyébként kisebb része gazdasági és egyéb humanitárius segély volt. Azért ekkora tartalék nincs az a költségvetés, amiben van. Tehát mindig elmondok egy számot, 2021-ben az Egyesült Államok haditengerészete 30 milliárd dollár tudott új hajók vásárlására fordítani. Ez még mindig több, mint bárkinek másnak a világon, de ha belegondolunk abba, hogy katonai segélybe kiosztották ennek a kétszeresét Ukrajna részére másfél év alatt, azért az már egy elég komoly számot jelent, akárki akármit mond. Tehát biztos, hogy volt tartalék ebben a rendszerben, biztos, hogy voltak olyan dolgok, amik félre voltak téve, de az is biztos, hogy egy hosszú távon nem lehet fönntartani. Na most, ha összetesszük ezeket a számokat, összetesszük ezeket a tendenciákat, az, az látszik, hogy egy induló elnökválasztáson, ahol azért Bidennek a népszerűsége nem verdesi éppen az egeket, ha nem is ő lesz a demokrata jelölt, a demokrata vezetése egy ilyen újabb háborúnak az elkezdése mindenképpen rá fog égni, és rá is fogják égetni a republikánusok, akárki is legyen a jelöltjük. Innentől kezdve az, hogy valamilyen szintű megoldás szülessen legalább a kampánynak a beindulásáig, tehát gyakorlatilag az idei év végéig, jövő év elejéig, az szinte biztos, hogy nagyon komoly nyomás fog érkezni az amerikai vezetés részéről az ukránok irányába, de minimum annyi, hogy a korrupcióról szóló hírek eltűnjenek. Ugye közben diplomáciai nagy üzem van Oroszország és Ukrajna területén, és előre be nem jelentett látogatást tett Kijevben Mike Pence volt amerikai alelnök tegnap, fogadta Volodymyr Zelenszky államfő is. Ugye a korábbi alelnök is indul a republikánus előválasztáson, és a kijevi látogatása során megacélozta eltökéltségét, hogy hozzájáruljon a határozott amerikai támogatás sürgetéséhez ukrajnai barátaik és szövetségeseik részére. Ugye ez egy kicsit más hang, mint mondjuk Donald Trumpé, aki azt mondja, hogy ha ő lesz az elnök, akkor véget ér nagyon gyorsan a háború. Mit jelképez a republikánus Mike Pence látogatása? Mindenképpen egy jelentős siker az ukrán politika és az ukrán elit számára. Az, hogy egy ilyen korábban magas beosztást betöltött republikánus politikus is ellátogatott Kijevbe, ráadásul ugye bejelentés nélkül, az egy nagyon komoly eredmény ebből a szempontból. Ez egy morális győzelem. A kérdés az, hogy az összes ilyen típusú sikert mennyire lehet, most nem szó szerint készpénzre, mennyire lehet tényleges támogatásra átváltani. Tehát úgy gondolom, hogy ez egy kicsit olyan fontos, de jelenleg következmények nélküli látogatás volt. Azt nagyon fontos látni, hogy amennyiben Mike Pence-ből tényleg Amerika elnöke lesz, akkor ennek komoly eredményei lesznek. Tehát ez azért még egy fél év legalább, mire ezek az eredmények valamilyen szinten láthatók lesznek. Sőt, ugye 2024 végén lesz a maga az elnökválasztás, tehát az azért még egy körülbelül egy év, mire ennek bármilyen kézzelfogható eredmény lesz, és addig azért sok minden le fog folyni, még sok minden történik még Ukrajnában, sok víz lefolyik a Dnyeperen. Aztán egy másik hír, hogy Moszkvába látogatott szerdán és csütörtökön Mateusz Zuppi bíboros az ukrajnai háború lezárása érdekében, ugye ő a vatikáni békeküldött. Az ő látogatásáról mit tudunk, illetve egyáltalán te hogy látod, van-e esély arra, hogy akár Oroszország, akár Ukrajna nyit a Vatikán béketerve iránt, már csak azért is, mert ugye ott az állami egyház az nem a római katolikus egyház. Maga az a tény, hogy egy Magyarországra is érkezhetett 11 ukrán hadifogoly egyházi közvetítéssel egy igen érdekes fordulatot vetít előre, vagy egy igen érdekes fejleményt jelent.
ugye az egyházaknak alapvetően van egy ilyen államon kívüli szerepük, és ugye hiába létezik a Vatikán, mint diplomáciai entitás, azért alapvetően mégiscsak inkább a római katolikus egyháznak a mondjuk így a legfelsőbb hatalmaként működik, vagy legfelsőbb szerveként működik. Az az igazi kérdés, hogy a felek mennyire akarnak szerepet adni neki, tehát bárki, aki kiemelt szerepet fog játszani az orosz-ukrán háborúnak a rendezésébe, az azért nagyon komoly diplomáciai pluszpontokat fog beseperni, és ez nyilván nem megvalósítható a feleknek a hozzájárulása nélkül. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy jelenleg ez csak egy gesztus, egy jelenleg ez csak egy reménysugár arra nézve, hogy minél hamarabb vége lesz ennek a pusztító konfliktusnak. Nem mernék jósolni, hogy mekkora szerepet fognak játszani az egyházak. Van egy érezhető törekvés egyébként orosz részről, hogy egyfajta ilyen ökumenikus szellemben, ugye a lassan 1000 éves szakadást félretéve erősítsék az egyházak társadalmi szerepét, és abban lehet, hogy nagyon komoly szerepet fognak kapni a ortodox, vagy és ebből kifolyólag a katolikus egyház is, de igazából ezt még nagyon nehéz látni, és nagyon nehéz megítélni. Én nem tennék túl nagy szerepet nekik, bár az sem kizárt, hogy lesz egy egyházi kínai, egyházi török-kínai közvetítés, ami aztán sikerre jár, de ehhez azért a hadszinten is úgy kell alakulni az eseményeknek, hogy ezt a felek elfogadják. Itt még nem tartunk. És itt még nem tartunk egyértelműen, igen. A nyugati válasz az volt az oroszoknak erre a háborúra, hogy nem fogtok tudni Louis Vuitton táskát venni, nem lesz majd McDonald's, illetve kivonulnak a különböző cégek, és lehet, hogy az iPhone-otokat le kell cserélni valami orosz verzióra. Oroszországnak a válasza pedig az volt, hogy rendben van, ti meg majd megfagytok. És a kérdés, hogy melyik egyértelmű válasz, vagy melyik erőteljesebb válasz. Most így, hogy már lassan másfél éve tart ez a háború, vagy már jóval tovább, de már nem is számoljuk lassan olyan hosszú ideje. Igen. Hogy látod a szankcióknak a hatékonyságát? Mert én emlékszem arra, amikor még te is vitatkoztál hazai elemzőkkel, de a nemzetközi elemzői világban is volt arról vita, hogy lehet, hogy a szankciók az elején még nem látványosak, de aztán meg lavinaszerűen rádőlnek Oroszországra, a szankciók igenis működni fognak, nem lehet, lehet, hogy ki tudják játszani, de már a kijátszása is sokba kerül nekik. Szóval te hogy látod most a szankcióknak a kérdését? Két hírt hagy idézek föl. Az egyik az egy német újságban jelent meg az elmúlt napokban, mert arról szól, hogy akármilyen hihetetlen, az orosz gazdaság nem hogy csökkent, hanem nőni fog az elkövetkezendő időszakban, és az egésznek gyakorlatilag mi ittuk meg a levét, holott nem erről volt szó. Ezt az IMF úgy fogalmazta meg, hogy a tervezett 0,3%-os, mondjuk úgy nehezen értékelhető növekedés helyett Oroszország 1,5%-kal fogja növelni a nemzeti termelését. Ez az egyik része a történetnek. A másik ilyen hír, ami arról szól, hogy az egyre inkább elavuló GDP helyett, az úgynevezett Gini indexet számolva, amiben sok mindent belevesznek, Oroszország gyakorlatilag megelőzte Németországot a gazdaság méretének a területén, és ezzel nem hogy bejutott a legnagyobb 10 közé, hanem rögtön az 5. helyre ugrott. Ezt nevezhetjük háborús konjunktúrának is, létezik egy ilyen fogalom egyébként, hogy a háború bizony el tudja hozni a konjunktúrát, elég csak az Egyesült Államokra gondolni, amelyet a második világháborúban végrehajtott óriási méretű iparosítás egyik pillanatra a másikra a világ messze legnagyobb katonai hatalmává tett. És ipari ez hatalmává. A gyakorlatban azt jelenti, hogy lehet, hogy Oroszországnak bizonyos területen vannak nehézségei, de azzal, hogy lőszert, fegyvert, mindent gyártanak, most ugye pont van egy friss hír, hogy még a drónokat is már Oroszország saját maga tervezi gyártani, hogy ez a terület, ez annyira löki a GDP-t, hogy az már az orosz nemzetgazdaságban is egy látványos eredményt érhet el. Ez kozmetikázás, tehát kozmetikázza az adatokat, vagy esetleg az orosz gazdaság a háborús üzemmódnak köszönhetően tényleg jobban teljesít? Minden egyes statisztikát hamisítanak, tehát akárki mondja másképp, annak nem szabad elhinni, megint csak orosz propaganda, tudom, hogy nem szabad senkinek, nem, de ígyük el, hogy így van. Tehát de még az orosz statisztikát sem szabad elhinni. Igen, még a kínait is hamisítják, ahogy szokták mondani. De gyakorlatilag azt érdemes látni, hogy Oroszországban beindult egyfajta hadigazdaságra való átállás, de Putyin ezt már nagyon jól látta, és elmondta többször, hogy a Szovjetunió a túlzott katonai kiadásokba rokkant bele, és ő ezt nem fogja megengedni. Tehát ami miatt Oroszország jobban áll, az két történet. Az egyik az az, hogy kénytelen volt árat engedni a nagy vásárlói számára, és Kína és India a hírek szerint jelentősen kedvező áron kapja az olajat és a földgázt, mint a többi állam. Innentől kezdve gyakorlatilag többet vásárolnak Oroszországtól, és nem, hogy csökkentek volna Oroszország bevételei, hanem valószínűleg nőttek is, ugye erről
nincs pontos információ, de valószínűleg az, hogy a Kína orosz forrásban már honnan máshonnan származna a folyékony földgáz Kínában, mint Oroszországból, ezt árulja Európa számára, ez egy olyan történet, amelyik azt valószínűsíti, hogy bizony Oroszország jobban áll. A másik de az történet... volt a mondás, hogy Kína azért jóval kevesebb ilyen nyersanyagokat vásárol, mint amennyit Európa vásárol, ráadásul Oroszország kénytelen jóval nyomottabb áron adni, és ezért is temették az orosz gazdaságot. Én emlékszem, fél évvel ezelőtt ilyen nyilatkozatok voltak. Pontosan, de ezek szerint ez a helyzet nem következett be. Tehát az a baj, hogy ilyen típusú elemzésekor is mindig felüti a fejét az a nagyon csúnya vágyvezérelt gondolkodás, és ahelyett, hogy a tényekre fókuszálnak, a várató eredményekre fókuszálva írjuk visszafelé az elemzéseinket. Most nem a saját nevemben beszélek, hanem sok olyan másik elemzőre, akitől megkaptam, hogy hazudok, meg nem tudom, mi mindent csinálok, amikor azt mondtam, hogy ezek a szankciók nem fognak működni. Zárójelbe jegyzem meg, mert a történelemben nem igazán működtek. Való igaz, hogy Németországot az angol tengeri blokád, amit úgy vontak fel, hogy olyan távol valósítottak meg, hogy a német hadiflotta ne tudja föltörni, azt érdekényszerítette 4 év után, de mondjuk ha belegondolunk, hogy Kuba, Irán, Észak-Korea és Irak például 1991-től 2003-ig azért elketyegett teljes blokkádok ellenére, akkor láthatjuk, hogy a világ egyik leghosszabb határaival rendelkező országot sem fogja ez a problémát érdekényszeríteni. Igen, csak azért, ha megnézzük az észak-koreai életszínvonalat, vagy a kubait, vagy akár az iránit, akkor én nem hiszem, hogy az oroszok azon az életszínvonalon szeretnének élni. Tehát itt meg Venezuela jutott eszembe, hogy ott ahhoz képest, amilyen erőforrások vannak, azért azok a szankciók tényleg elég jól tönkretették az országot. Megjegyzem, a politikai vezetés is sokat tett azért, hogy mindez megtörténjen. Itt közben komoly dudálások zajlanak mögöttem, de nem adjuk fel és végigmegyünk. Szóval, hogy Oroszország esetében interjút készítettem ugye egy ott élő Magyarországról származó balettművésszel, aki egyébként most pont Magyarországon van, és elvileg fogunk majd személyesen is találkozni, és azt mondja, hogy ők nem igazán érzékelnek bármit is a szankciókból. Igen, hát itt két dolgot kell figyelembe venni. Az egyik az az, hogy azért az orosz lakosságnak a tűrőképessége sokkal nagyobb, mint a nyugati elit elképzeli, illetve mint amilyen Európában az európai lakosságé. Ez az egyik fele a történetnek. A másik fele a történetnek, hogy a hírek szerint nagyon kivonult nyugati cégek jelentős része az igazából nem az orosz átlag lakosság számára nyújtott szolgáltatást és kedvezményeket és árukat és egyebeket, mert Magyarországon sem az átlagember, hogy az IKEA-ba vásárol. Tehát ezt lássuk be, hogy a lakosság jelentős ez nem ott szerzi be a lakás felszereléseit, és egy csomó olyan terület, a McDonald's-től sem rogyott össze az orosz gazdaság. Eközben például az ABCD-nek nevezett nagy nyugati, elsősorban amerikai gabona felvásárló cégek gond nélkül működnek tovább Oroszországba. Tehát itt azért van egy nagyon olyan összetett része ennek a történetnek, amiben nagyon sok vágyvezérelt gondolkodás volt benne, sokkal kevésbé voltak benne azok a racionalitások, amelyek egy ilyen típusú problémát gyakorlatilag elemezni szoktak. Gondoljuk például Napóleonnak a kontinentális blokkádjára, amit Anglia ellen hirdetett meg. A francia hadiflotta nem volt olyan erős, hogy Nagy-Britanniát elszigetelje a világkereskedelem. Vagy amikor ugyanezzel próbálkozott Napóleon Oroszországgal szemben, micsoda meglepetés, akkor nem tudta rákényszeríteni Oroszországot, hogy ne kereskedjen Indiával, ne kereskedjen Törökországgal, vagy éppen ne kereskedjen Kínával alkalmattán. Vagy éppen az angolokkal, akik szintén kijátszották ezt a blokkádot, és át tudtak hajózni Oroszországba. Tehát gyakorlatilag ezek a blokkádok akkor érnek valamit, ha ezeket ki lehet kényszeríteni. És jó ötletnek tűnt a SWIFT-et például korlátozni Oroszországban, csak ezáltal minden egyes olyan állam, aki szembe akar, vagy esetleg szembe fog menni az Egyesült Államok érdekeivel, hasonló helyzetbe kerülhet, és már elindult az alternatív rendszernek a kidolgozása, amivel gyakorlatilag egy egyszer használatos csodafegyvert csináltak a SWIFT-ből, ami normálisan egy nagyon jó ötlet lett volna egyébként, hogy van egy ilyen rendszer, ami globálisan működik. Tehát az a probléma ezekkel a szankciókkal, hogy papíron jó ötletnek tűntek, de már, és ezt ugye pont az általad említett vitában is, hogy nem mondjam ki kivel, előhoztam, hogy ez sokkal inkább magunknak ártunk, mint Oroszországnak, akkor még lehettem torkolva, most már a világ közvéleménye is látja azt, hogy ezek a történetek így vannak. És most még egy dolgot hagyd tegyek hozzá, hogy amíg az orosz és általában a kínai és egyéb területekre a GDP-ben vagy a Gini-ben, vagy nevezzük bárhogy, jelentős szerepet játszanak a nehézipari termékek, addig ezeket Európa taktikusan vagy nem taktikusan, és az USA leépítette. Tehát például egy ismerősömnek a mondása szerint az USA igazából 3 dolgot exportál, fegyvert, filmeket és szoftvereket. Na most ezek közül a fegyvernek van egy kis ipari kapacitás része, az összes többiben nincs igazából ipari kapacitás, úgyhogy amíg a fegyvereket a nehéz ipar gyártja, addig az fog dönteni, hogy kinek van több fegyver, és kinek van több nehéz ipara. Hát egyrészt ugye azt figyelni kell, hogyha túlságosan támogatjuk az ellenfelet,
akkor most, ha túlságosan támogatjuk az országot, az olyan mértékben használhatja fel az ellenfel ellen, ami már utána ellenreakciót fog kiváltani. És azért Putyin, ugye az oroszok nagyon rugalmasan reagálnak ezekre a vörös vonal kérdése, de az látszik, hogy a Kercsi híd az egy kiemelt fontosságú projekt volt mindig is. Kicsit, bocsánat, visszatérve még az első kérdése, hogy azért az furcsa a nyugat szempontjából, hogy beleszólnak katonai döntésekbe, amiket nyilván nagyon komoly nyugati jelenlét van Ukrajnában, tanácsadó, elemző és hadműveleti szinten is, de gyakorlatilag az ukránok látják, hogy nekik mi az, ami működik. Tehát például a nyugat által erőltetett összhaderőnemi hadviselés légierő és légifelő hiába nem is működhetett. Az ukránok megpróbálták nyilván nyugati nyomásra, és amikor súlyos veszteségeket szenvedtek, akkor átértek arra a taktikára, ami aztán utána úgy néz ki, hogy be is vált egyébként a déli fronton. A Bakhmut körüli harcokban igaza van a nyugati vezetésnek, hogy értelmetlen, hogy Zelenszky elnök miért ragaszkodik annyira ahhoz, hogy Bakhmut környékén folytatódjanak ezek a harcok, és valóban igaz az, hogyha a Bakhmutnál bevetett alakulatok például az Azov-ezredből fölállt harmadik rohamdandár most elérhető lenne, akkor azzal azért jelentősebb sikereket el lehetne érni délen, viszont ahogy említettem az elején, igazából a területeknek a meghódítása továbbra sem garantálja azt a fajta sikert, ami az elvárt eredményekkel összhangban lenne. Visszatérve az előző kérdése, de gyakorlatilag mi volt a kérdés? Hát, hogy miért nem bombázzák le a hidat? Igen. Tehát gyakorlatilag az eszkalációnak a veszélye folyamatosan fennáll, és hiába voltak nagyon rugalmasak az orosz vörös vonalak eddig, de gyakorlatilag van egy pont, amin túl azért nem lehet elmenni, és nem véletlen, hogy nem a NATO az, amely klasszikusan beleáll mindenbe, hiszen a NATO túlnyomó részt csak nem halálos eszközökben, kiképzésben nyújtott segítséget Ukrajnának, hanem a tagállamok. Tehát azért fönnáll annak a veszélye, hogy ez a háború akár egy támogatással túlmegy egy olyan szinten, ami a nyugati államoknak tegyük hozzá jól felfogott érdeke lenne. Tehát azért senki nem akar belecsúszni egy háborúba, azért, mert átlépett egy olyan vonalat, amelyik mondjuk így egyértelmű volt már az elejétől kezdve, és hogy a Krím-félszigetnek a kérdése, azt az oroszok egyértelműen tették minden egyes alkalom, hogy az egy neuralgikus pont. Ugye a Kercsi hídnál is ezek a terrortámadások a hírek szerint egyébként a kifejezetten a nyugati vezetés, az amerikai vezetés kérdése ellenére történtek, akik pontosan attól tartanak, hogy ilyen támadást utána Putyin úgy fog felfogni, hogy ebben a nyugat is vastagon benne volt, és onnantól kezdve azért, és pláne most, hogy a szankciók igazából mondjuk, hogy nem nagyon működnek, innentől kezdve nem csak a nyugatnak vannak a kezében eszközök, hanem orosz oldalon is vannak eszközök, amiket fel tudnak használni. Tehát akkor úgy cél a nyugaton a Kercsi híd meg a Krím, hogy valójában elvi cél és nem gyakorlati cél? Igen. Ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy fölismerve ezt, miért hajtják mégis a déli iránynak a támadását? Lehet, hogy abban bízik egy bizonyos csoport, mert ugye azt lássuk, hogy nyugaton sem egy ilyen homogén tömbről beszélünk, tehát még a sokat emlegetett mélyállam és deep state sem teljesen egységes. De hogyha figyelembe veszük azt, hogy Amerikában is különböző érdekcsoportok vannak, és mondjuk Larry Johnsonnak a legutóbbi interjúre gondolunk, aki azt mondja, hogy azt mondta, hogy Magyarországon 2022-ben megpróbált az USA beavatkozni, de nem a CIA, hogy egyébként ez szokásos volt, hanem a külügyminisztérium, akkor azért látszik, hogy ez a mondás, amit én is elmondtam már egy amerikai magasabb beosztású egyetemi tanártól hallva ezeket a dolgokat, hogy nem egy homogén tömböt kell elképzelni, hanem egymással vetélkedő érdekcsoportokat. És innentől ez elképzelhető, hogy egy kevesebb, mondjuk így rálátással, vagy kevesebb tapasztalattal rendelkező érdekcsoport azt nyomja, hogy a Krím-félszigetet el kell foglalni, és mondjuk a katonák, akik tudják, hogy ez milyen veszéllyel jár, azok igyekeznek más irányba terelni a dolgokat. Még egy utolsó komment ez az egész kérdéshez, hogy engem kezd fölháborítani az egyébként, hogy ahogy a kollektív nyugat itt Németországtól, ez az Egyesült Államokon át mindenki az ukránokra akar tolni egy csomó felelősséget. Tehát ahogy az északi államat felrobbantásánál 6 ukrán búvárra és az őket kiszolgáló személyzetre, illetve Zaluzsnyi vezérkari főnökre próbálják terelni a felelősséget, az egyszerűen gyomorforgató. Tehát ki gondolja azt, hogy egy háborúba álló országban a vezérkari főnök egy ilyen titkos magánakcióra engedélyt ad, és utána meg is úszok büntetlenül. A következő kérdésem lehet, hogy inkább a fantáziához kapcsolódik, de nagyon sokan küldenek hallgatói kérdés formájában ilyeneket, hogy miért van az, hogy atomfegyvert csak államok tudnak hivatalosan fejleszteni? Egyáltalán így van-e, és lehetséges-e az, hogy magáncégek, magán katonai szervezetek szintén ugyanúgy különböző nukleáris fejlesztésekben benne vannak? Tehát, hogy mi a garancia arra, hogy csak államok vetnek be ilyen fegyvereket? Ahhoz, hogy valaki atomfegyvert tudjon előállítani, és nem piszkos bombát, vagy nem rádióaktív fegyvert, tehát a rádióaktív és a nukleáris fegyvert meg kell különböztetni. Rádióaktív izotóp nagyon sok fajta eszközben kerül felhasználásra, köztük orvosi eszközökben is.
röntgen egyéb eszközökben, tehát gyakorlatilag ezek az anyagok viszonylag széles körben hozzáférhetőek, de ebből hagyományos láncreakcióra képes nukleáris fegyver nem készíthető. Ahhoz, hogy valaki atomfegyvert tudjon készíteni, az igen magas százalékra föl kell dúsítani, 80-90 százalék körül értékre kell földúsítani a hasadóanyagot, és ebből indulhat meg utána csak a láncreakció. De pontosan látszik az iráni nukleáris programnál, hogy milyen nehézségekkel kell szembesülnie egy olyan államnak, amelyet nemzetközi szankciók sújtanak, vagy akár ez az atomfegyver előállítása szükséges technológia nem elérhető számára. Ugye például a sokat emlegetett Siemens centrifugák, amelyet a híres Stuxnet vírus tett tönkre, azok is egyértelműen erre a célra szolgálnak. Tehát már egy olyan fegyver, vagy bocsánat, már egy olyan technológia, amely ennek az előállítására szolgál, az már nagyon komoly felügyelet alatt áll, tehát váratlanul, hogy mellényzsebből nem fog tudni senki előrántani egy atomfegyvert. Ezért volt nagyon kritikus a Szovjetunió széthullásakor az, hogy hova kerülnek a már létező atomfegyverek. Tehát az, hogy ezek az eszközök nem kerültek illetéktelen kezekbe, ugye a hírekben emlegetett és sokszor tagadott, majd megerősített, majd megint tagadott a nukleáris kofferek kivételével, azért egy jelentős eredmény. Tehát egy ilyen típusú fenyegetés azért nem messze nem reális, még a mai modern technológiai szinten sem, hiszen ahhoz, hogy a tényleges láncreakció beindul, nagyon magas szintre kell dúsítani ezeket az anyagokat, és ezt pedig árgus szemekkel figyeli mindenki. Nagyon érdekes, amit mondasz, már csak azért is, mert ugye ebben a mostani háborúban is látjuk azt a paradox helyzetet, hogy az ukrán keresztények állnak szemben az orosz keresztényekkel, és minthogyha a kereszténységnek az univerzalizmusa, az a háborúkban mindig háttérben szorulna, és ott inkább a nemzeti kérdés jön elő, tehát hogy a háború, ugye van ez a mondás, amit én nem tartok egy jó mondásnak, hogy a szerelemben meg a háborúban mindent lehet, de hogy ilyenkor valahogy háttérbe szorul az, hogy adott esetben közös Istent hisznek az emberek. Igen, itt én azt szoktam mondani, hogy vallásos emberként is el kell fogadnunk, hogy a kereszténység is egy ideológia, és ugyanúgy, ahogy a nacionalizmus is egy ideológia, de ahogy az emberjogok is egy ideológia, ezek vívnak egymással a küzdelmet, de azt figyelembe kell venni, hogy minden egyes alkalommal ezek az ideológiák általában egy fedőt sztori, csak egy történet a tényleges okoknak a leegyszerűsítése. Nyilván szerepet játszik, de most se lehet egyértelműen kijelenteni, hogy az orosz-ukrán háborúban az ideológia játszaná a főszerepet, vagy a kizárólagos szerepet. Minden háború egy nagyon komplex összetett folyamat. Én ezért nem szeretem például a vallásháború kifejezést, mert tényleges vallásháború nagyon kevés volt. Volt egy-két alkalommal, de az igazi lényeg, az igazi oka annak, hogy egy háború, amit a vallás köntösébe bújtattak már a középkorban is, amögött mindig más és más tényezők is szerepet játszottak. Tehát például a keresztes hadjáratokról beszélünk, ott igenis szerepet játszott az, hogy a megszaporodó európai lakosság az a szabad idejében azzal foglalkozott, hogy egymást tiltotta. Tehát nem véletlenül keletkezett nem sokkal a keresztes hadjáratok kellett az a fogalom, hogy Treuga Dei, az Isten békéje, amikor bizonyos napokon tilos volt harcolni. Tehát ezek a tényezők is ott rejlenek a mélybe, sokkal egyszerűbb és nagyon vonzó, különösen ideológiai okokból bizonyos címkéket felalgatni bizonyos jelenségekre, de minden egyes tényező, és különösen a háborúban, ami a legösszetettebb emberi tevékenység, minden egyes ilyen fegyveres konfliktus mögött számos olyan tényező rejlik, amit utólag ismerünk föl, és sokszor nem is nagyon akarnak az emberek, hogy az érintettek beszélni róla.